Munkájának 6. évfordulóján. Felkészültetek? Akkor kezdjük! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, gyertek haza! 2016! Itt Budapesten fantasztikus látványa volt, 10 000 világító lufi, egy gyönyörű szélcsendes estén bevilágítja az égbolton az 5x6-osok terepelet. És ez a dal, amit hallotok, ez pedig az Ezer lámpás éjszakája dala. Csodálatos látvány, mindenki az Ezer lámpás éjszakájának találkozunk 2017-ben. Bízunk abban, Magyarország minél több városában. Köszönjük Budapestig, nagyon nagy tapsot, tapsoljuk meg magunkat! Sikerült a rekordkísérlet. Köszönjük szépen mindenkinek, hogy itt volt, a Keszthelyi Alapítványnak, növény névadó szponzorának, főtámogatójának, a Generálinak, az Unikálnak, az Allianz biztosítónak, a Nemzeti Fejlesztési Minisztériumnak, az Emberi Erőforrások Minisztériumának, akik közvetítették a mai estét, az Antenna Hungáriának egy nagyon nagy tapsot. Vigyázzatok magatokra, szép estét kívánunk mindenkinek, és legjobban a gyermekeinknek. Köszönjük szépen! Sziasztok! Vigyázzatok magatokra! Ez volt az Ezer lámpás. 10 000 világító lufival. Köszönjük! Szeretünk mindenkit! És nagyon szépen köszönjük Kász Robinak is, hogy újra idén is ilyen fantasztikusan összeállította ezt a programot. Köszönjük!